Üdvözlök mindenkit a mai videóban. Ez pedig egy olyan játék, amit nem máshogy hívnak, mint jó, egy kicsit hangos a kredit. Nem máshogy hívnak, mint Hide and Seek Extreme, és ahogy láthattátok a címből is, a mai videóban az egész bújócskát úgy fogom menni, hogy nem állhatok meg, vagyis nem bújhatok el, ez azt jelenti. Tehát, hogyha véletlen megállok egy pillanatra, az nem fog számítani. De ha megállok egy olyan jó 5 másodpercre, vagy elbújok, akkor viszont eléggé nagy büntetésem lesz. Azt nem mondom el, hogy mi, de jó, oké, fenn vagyunk. Jó, egy pillanatra. Ó, nem állhatunk meg, ugye? Ezt tudjuk. És hát feljöttünk ide. És ennek a videónak amúgy nem nagyon van lényege, mert ebbe a videóban nem fogunk tudni nagyon annyira semmit se csinálni, de azért van lényegessége. Viszont ha megállok több mint 5 másodpercre, akkor a büntetésem az lesz, hogy egy héten minden napon videót kell posztolnom. Ami pedig hát nekem eléggé nehéz lenne, mert ugye nyilván én is járok iskolába, nem vagyok egy school skipper, azért annyira nekem sem egy jól a élet, hogy ilyen school skipper megijedtem. School skipper legyek, de akkor viszont nagyon kevés időm lenne a videókat megvágni, és a videókat felvenni is, tehát igen, és folyamatos mozgásban lennék, mert amúgy egy helyben állnék. Csak közben ki akartam számolni egy matematikai eredményt, mert közben van amúgy egy kis dolgom is lenne, csak hát nyilván videózás az fontos, de hát az ugye nehéz, és ez ugye arra is oda kell figyelni a videózásra is, mert amúgy nyilván különben kiszúrt a csávó, úgy érzem, különben hova máshol jönne. Jó, cseles a csávó, de hát az én eszemben nem jár túl. Pedig itt most jó lenne. Ne! Bye! Kedves gyerekek, hát akkor lassan el is érkeztünk a videó végére. Ne! Hát és akkor eddig tartott volna ez a videó, eléggé rövid volt, de hát ennek akkor nem volt értelme. Ez vágatlan videó lesz, úgy érzem. Császtok! Találkozunk a következő videóban, mi nem sokára lesz.